Most mi? Szóval felvettek? Megcsináltad? Mi bajod van? Mi bajom lenne, te ökörállat? Elalszol, lemerül a telefonod, van fogalmad róla, mennyire kész vagyok miatta? Honnan lenne munka közben tilos telefonálni? Hát pedig hívtalak. Te beszélsz! Szerintem nem a hogy-hogyát mentél a megfelelő reakció. Ennyit tudsz mondani? De hát én úgy aggódtam. És örülök. Koizumi, most ezért még nem kell sírni. De hát örülök. Köszönöm. Micsodát? Ha te nem lennél nekem, nem próbálkoztam volna olyan keményen. Szóval neked köszönhetem, hogy végül sikerült. Csak ezt szeretném megköszönni. Komolyan? Jaj, annyi gond van veled. Otani, gratulálok. Köszönöm. Mindenki eldöntötte, hova tovább. Hamarosan elválunk egymástól. Ilyen nincs. A legutolsó nap is képes vagyok elkésni. Elkésel a saját ballagásodról. Nézd csak, ki beszél! Hát ebben igazad van. Mi ütött beléd, hülye? Ugyanezt én is kérdezhetném tőled, öcsi sajt. Én meg visszakérdezem. Nem kell kösz. Elég lesz, idióták! Jó reggelt kívánunk! Csak nem azt szeretnétek, hogy a bizonyítványotokon Defekt Duo 1 és 2 szerepeljen? Nem szeretnénk! Ne utánozz! Elfelejtettétek, hogy késésben vagytok? Nem! Jobban érzed magad? Nézz a lábad elé. Mi történt? A szónokunk rosszul lett az ünnepé során. Az bizony kellemetlen. Ha? Engedjék meg, hogy átadjam a szót iskolánk legjobb szónokának, aki majd elbúcsúztatja az idei évet. Szólítom szónokainkat, Otani Atsushit és Koizumi Risát. Banyeg, de hosszú, mi ez a vacak? Idióta, be van kapcsolva a mikrofon! Nem már komoly! Te tök hülye vagy! Jól csinál-te! Inkább fele-fele! Te addig felkészülök rendben! Jól van, de akkor add már ide! Jöjjön ide! Hülye vagy! Te csináltad, most hogy olvassuk fel? Magadnak köszönheted! Csendet kérek, csendet kérek! Szóval a 4 év alatt a tanáraink a gondunkat viselték. Nekik köszönhetjük, hogy mind felnőttünk. Azért te már ne nőj többet, Koizumi! Nem akarok, bár másoknak ugye nem ártam. Beszóltál? Biztos vagyok benne, hogy itt a Maidóban nem csak nekem sikerült jó emlékeket szereznem. Meg egy csomó csúcs dolgot megtapasztalnom. Mégis, ma ennek vége lesz, ugye? Néhányan messzire költöznek, másoktól meg elszakadhatunk. Risa! Sőt, mi több, hát... Hékás, most miért sírsz? Sajnálom, nem tudom megcsinálni. Koizumi. Rendben, 3-ra mindenki, hip-hip hurrá! Mi a fene? Mi vagyunk a Defekt Duo, nem rémlik? Mi a... Hip, hip! Hurrá! Hurrá! Olyan hálás vagyok, hogy megismerhettelek. Szeretlek. Én is. Örülök, hogy te vagy a barátnő. Akkor maradjunk mindörökre együtt.